Apa! Szia, Nándi! Engedj be! Gyere körbe! Gyere Ne az ablakon, gyere be! Gyere körbe! Ja. Szia, Nándi! Szia! Na, főzöl velem? Igen. Gyere, akkor ide tettem a neked egy széket. Milyen volt az edzés? Jó volt. Jó volt? Jó, hát akkor neked is kell a kalória meg a fehérje. Viszont gyakori kérdés, hogy csomagolt hús, vagy szeletelt hús, vagy egész hús. Hát én hoztam két ilyen táblát. Nézd, Nándi, adok neked is feladatot. Ez a sertés arja. Össze kell vágni? Össze kell vágni pontosan, de nem a hús, mert az már szeletelve van, hanem a fokhagymát. Jó, neked addig adok feladatot, nézd. Ezt a fokhagymát, meg ezt légy szíves, vágd vékony szeletekre. Mikor adjunk a gyereknek első alkalommal a kezébe kést, hány éves kortól? Nem az életkor számít, hanem a kés típusa. Érdemes egyébként egy ilyen recéssel kezdeni, mert aztán nem tudja elvágni a kezét annyira. Jó, visszakanyarodva a húshoz. Szeletelt hús vagy nem szeletelt hús, amit ide készítettem, az egy védőgázas csomagolású szeletelt hús, aminek az alján található, direkt felfordítom, egy ilyen szép kis itatós védőpapír. Ez igen drága és kevés cég teszi bele, de nagyon fontos azért, hogy frissen maradjon a hús. Ugyanis a lecsöpögő húslevek megfogja a papír, és így tud maradni még napokon keresztül is friss a hús. Mert ugyanis ha a hűtőbe tesszük, vagy kivesszük és berakjuk, akkor nagy a páralecsapódás, és a dobozon belül képződött nedvesség tud hova távozni. Tehát a szeletelt garam. Ez azért nagyon jó, mert hogy pont olyan vastagra van vágva, ez a kisújnyi vastagság, amire én is szoktam felhívni a figyelmet, hogy nem szabad vékonyra vágni a húsit, mert akkor szárad nagyon ki. Érdemes megsózni, és ebbe egy picit állni hagyni. Csak az egyik oldalát kell megcsózni, sem borsot, sem fokhagymát még nem rakunk rá, azt csak a végén szabad rátenni. Bár egyszerűnek tűnik a hússütése, de mégis kíván némi technikát. Először is a serpenyőt fölforosítjuk a maximumra. Első számú szabály, hogy ne kockáztass. Ne kockáztass, pontosan, már ami azt a hússütést illeti. Ugyanis, hogyha közvetlenül a hűtőből veszük ki, akkor nem sikerül, nem lesz eredményes hússütés. Tehát várunk vele besózva, és utána nem a sós felével, hanem a sótlan felével helyezzük bele a forró serpenyőbe. Ha sistereg, akkor jól csináltuk. Igen, fiam? Kész. Kész? Azt te csak hiszed? Nincs kész. Még apróbbra kell. Még apróra. Nem, az egyébként szép apró lett, akkor viszont arra kérlek meg, hogy vágok egy kis kakufüvet, nézd. Így, és innen a kis kezeddel fogd meg így a kakufű szárát fölül, és húzd le, így, hogy lejöjjön az összes levél. De csak a levél. Jó? És ez kell, ez nem kell. Tehát a lényeg, hogy ugye forró serpenyőbe kezdjük el sütni a húst, akkor egy ilyen kéreg alakul ki az oldalán, és benn marad a szag. Mint azt láthattátok, nem tettem alá sem olívaolajat, sem vajat, sem zsírt, sem olajat, pontosan azért, mert bőven van ez a tarjában, illetve a szeletelt karajban is. A lényeg, hogyha elkezdjük sütni hirtelen, akkor előbb-utóbb kisül belőle a zsír. Ha megnézzük a hús szélét, akkor lehet látni, hogy elkezdik kifehéredni. Na most az az a pillanat, amikor lehet megfordítani, és lehet látni, hogy milyen szépen megpirul. Bármilyen meglepő, de a húsban is van cukortartalom, és az pirul ilyenkor egyébként meg, és karamellizálódik. Minél jobban van tartva az állat, akár disznó, akár marha, annál szebb ez a pirulás, hiszen annál finomabb a hús, és annál jobb a hús szerkezete, ezt innen is lehet látni. Zanándi, hű, de szép lett, azt a mindenit, ez nagyon jó. Akkor én el is veszem, ez rá a fokhagyma, illetve a kakufű nagyon szépen megcsináltam, ezt is, van benne kis szár, de nem baj. A lényeg, hogy tegyük rá. Itt jön a trükk, ugyanis a másik oldalát is meg lehet sózni. Ilyenkor jöhet rá a bors, és az egészet elzárjuk. Ennyi. Itt a vége. Ugyanis, hogyha a hús ebben a serpenyőben most még pihen, akkor nagyon szép színe, és nagyon finom íze és puha állaga lesz. Apa, mi lesz most a feladatom? A feladat az lesz, hogy megkóstold. Jó, mert hogy ez már kész is van, képzeld el. Akkor ide teszem a húsit, nézd.
Ez a szép karaj. Így. Ez pedig a tarja. Most felszeletem, jó, és akkor meg tudod kóstolni. De hogyha felszeletem, már ezt séhen szeretem így, és ha kifordítom, akkor lehet igazán látni, hogy ebbe a tarjába is mennyi. Apa, ez karaj. Ja, tényleg, igen, hát azért van, hogy figyelj. Igen, tehát a tarjának és a karajnak is nagyon szaftos a belseje, még ilyen rövid idő alatt is. Mutatom a tarját akkor. Így. És ennyi. Ha megnyomjuk, ott van benne a finom szafti. Na, akkor kóstolásra felkészülni, vágok neked egy kis darabot. Na nézd, fiam, jó lesz-e? Megfelel? Minden. És a gyerek sosem hazudik, úgyhogy próbáljátok ki ti is.